Meghallgatta a Nemzeti Adó és Vámhivatal Szabó Balázs volt jobbikos politikust és Tényi Istvánt is, akik a Jobbik zavaros pénzügye miatt tettek feljelentést. A Szekszárdi Jobbik szervezet volt elnöke a Magyar Időknek azt mondta, a kihallgatáson több regionális igazgatót is megnevezett, akik ugyanakkor a pénzek felett diszponáltak, és el tudják mondani, hogy kiknek adták tovább az összegeket, illetve kik voltak a befizetők. Vendégünk Volnár János országgyűlési képviselő, Jobbik egykori politikusa. Jó estét kívánok! Hát valóban lehet egyre több hírt olvasni ezekről a bizonyos pénzmozgásokról. Önnek milyen információi vannak? Mekkora összegek mozogtak itt, és egyáltalán hogy jutottak el végső soron a Jobbik számlájára ezek a pénzek? Most én az elmondásokból ismerem ezt a történetet, hiszen én nem tartottam soha Vona Gábornak azon bizalmi köréhez, akivel ilyesmit megosztott volna. Itt amiről szó van, és ami ebből a történetből eddig látszik, hogy a regionális igazgatók rendszerén keresztül bizalmi embereknek igyekeztek kiosztani különböző összegeket, majd befizettetni velük. Én magam egyébként a Jobbik vezetésének azt javaslom, hogy az eddigi minden kihazudik, mindent letagadunk című stratégián érdemes lenne változtatniuk. Hát ők például fel is fogják jelenteni, most legalábbis ezt mondták. Igen, én kíváncsian várom, de hát én eddig minden szavamat tudtam bizonyítani, és ezután is fogom tudni. És én azt gondolom, hogy meg fog dőlni az a fajta védekezés, amikor egymás után állnak elő a volt regionális igazgatók, felfedik a saját hálózatukat, konkrétan azokat a magánszemélyeket, akik ezeket az összegeket befizették. Tehát szerintem a Jobbik vezetésének ezt a stratégiát, ezt át kell gondolnia, mert meg fog dőlni. Gondolkodtam, ez nem számít önfeljelentésnek? Lehet, hogy önfeljelentésnek számít, de látható, hogy az emberekben akkora az igazságérzet, illetve annyira rászedetnek érzik magukat, mert gondoljon bele, a legtöbben Vona Gábort, vagy éppen a pártigazgatót Szabó Gábort egy olyan tekintélynek tartották, akinél föl sem merül az, hogy nem csinálják meg, amit kér, és ezekben az emberekben nem merült az föl, hogy ők eszközei egy nagyobb játszmának, és egy apró része egy nagy hálózatnak. Nem, csak azon gondolkodom, hogyha befizetünk egy párt szájába 500 ezer forintnál nagyobb összeget, akkor ott például fel kell tüntetni az adományozó nevét, vagy milyen jogcímen fizették be ezeket. Ráadásul ugye arról lehet olvasni a nyilatkozatok alapján, hogy ezek egyénenként ilyen milliós tételek, amiket befizettek. Igen, a nyilatkozatok alapján valóban ez tűnik ki, hogy ezen keresztül sok emberre lett elosztva ez az összeg. Nyilván meg kell vizsgálni a pénz eredetét, illetve az ember utólag megvilágosodik bizonyos történéseket illetően is, hogy mi miért történt a párt körül, hogyha ez a dolog igaz. Én abban reménykedem természetesen, hogy a nyomozóhatóságok mindennek alaposan utána fognak járni, és kiderítik az igazságot. Kisberg Szabolcs is beszélt arról, hogy annál a média alapítványnál, ahol ugye dolgozott vagy alkalmazott volt, ott is nagyon magas készpénzforgalom volt. Ön ennek a kuratóriumának a tagja volt. Tudott ezekről a pénzmozgásokról? Ugye 2017. szeptemberétől számolt be arról Kisberg Szabolcs, akivel magam is kapcsolatban vagyok, arról, hogy ilyen pénzmozgások voltak. Engem korábban felmentettek a kuratóriumi tagság alól. Az ember most már érti utólag, hogy miért, mert ha én annak a kuratóriumnak a tagja vagyok és ellenőrizhetem az alapítvány gazdálkodását, akkor ilyesmi ott nem fordulhat elő. Nem tartoztam a bizalmi körbe, fölmentettek, bekerült a helyemre más, és most ezek szerint furcsa dolgok történtek ott. Tehát annak idő előtt fölmentették pont annak érdekében, hogy ne lásson rá ezekre a dolgokra vélhetően. Hát természetesen, vagy gondoljon bele abba is, amiről korábban beszéltem már a médiában. 2012-ben általános frakcióvezető helyettes lettem, rendbe tettem a párt frakciójának gazdálkodását, pénzügyeit. Hát igen, 8 oldalas jelentést kaptunk. És látott, vagy? Hát ugye erről is beszéltem, hogy nem láttam cashflow jelentést a párt teljes egészéről. Én a frakcióért felelősséget tudtam vállalni, akkor egy 8 oldalas, nagyon szigorú vizsgálatot kaptunk, és gondoljon bele, nem tudom hány hivatal Magyarországon hibátlan, de az általam vezetett frakcióhivatal az hibátlanul teljesített ezen a nagyon szigorú ellenőrzésen, és kértem azt, hogy mivel minden évben elmarasztalja az
állami számvevőszék a Jobbik gazdálkodását, hadd tegyem rendbe a pártalapítvány gazdálkodását és a frakcióit is, mert én a gyakorlatban bizonyítottam, hogy hibátlanul tudok vezetni egy hivatalt. És akkor nem engedtek valahogy ezekhez az adatokhoz hozzáférni, az ember már utólag persze érti, hogy miért. Én ezeket a dolgokat rendbe tettem volna, nem marasztalja el a Jobbikot. Ezek mindig ilyen kellemetlen ügyek voltak. Gondoljon bele, hogy egy állami hatóság megvizsgálja a Jobbik gazdálkodását, és évről évre elmarasztaló határozatot hoz. Én felelősséggel vállaltam azt, hogyha én tehetem rendbe a pénzügyeket, akkor ott ilyen nem lesz, de most gondoljon bele, véletlen lehetett az, hogy engem nem engedtek ezeknek a pénzügyeknek a közelébe, nyilván nem. Jó, beszéljünk egy kicsit arról, hogy egy Hír TV birtokába jutott hangfelvétel szerint Stummer János a pártalelnöke, a Jobbik parlamenti gyakornoki programja prostitúciós jellegének felszámolásáról beszélt ugye még a párt májusi tisztúító kongresszusán. Mit akar ez a prostitúciós jelleg a gyakornoki programban? Hát nézd, ezt nyilván Stummer Jánostól kell megkérdezni. De ön tapasztalt bármit ezzel kapcsolatban? Én arról tudok önnek beszámolni, amikor 2012-ben Vona Gábor a frakció ügyeinek rendbetételére felkért, és általános frakcióvezető helyettese lettem, akkor volt egy elbocsátási hullám, amit én hajtottam végre, a saját kezdeményezésem volt. Akkor több olyan hölgy munkatárstól megváltam, akire úgy gondolom, hogy nincs szüksége egy országgyűlési frakciónak, és mindig az volt a véleményem, hogy a közpénzt, amit a pártokra bíznak, az szerint kell felhasználni, amire a választók, illetve a törvény ezt szánta. Olyan embereket kell foglalkoztatni egy parlamenti frakció mellett, akik kompetensek, szakértői egy témának, ebből lehet professzionálisan működő szervezetet varázsolni. Van annak jelentősége, hogy úgy fogalmazott, hogy hölgyeket bocsátott el? Természetesen van, tehát előfordult az is sajnos, hogy mondjuk úgy, hogy az illetlen ruházata miatt a kisasszonyokat figyelmeztetnem kellett arra, hogy a nemzettemplomában, az országgyűlés épületében, a parlamenten belül úgy nem öltözünk és úgy nem járkálunk. Engem nem érdekel, hogy kinek milyen magánéleti kapcsolata volt egyesekkel, politikusokkal, jobbikos politikusokkal, de bizonyos normákat illik betartani, és hogyha valaki nem ért gyakorlatilag semmihez, vagy én mindig úgy gondolkodtam, hogy ha valakit a saját magánvállalkozásomhoz, mielőtt még képviselő lettem volna, nem vettem volna föl, akkor én nem alkalmaztam volna a parlamenti frakciónál is, és ezeket az embereket elküldtem. Egy idő után nyilván pedig... nyilván nem az öltözékük miatt. Tehát azért ott meg lehet mondani, hogy akkor van egy dresszkód hölgyeim, akkor öltözzenek fel méltón. Ezek az emberek, ezek a hölgyek, hogy is mondjam, nem rendelkeztek azokkal a képességekkel, tudással, amivel a munkájukat egyébként el kellett volna látni. Azért is kérdezem, mert akkor próbálom rájönni, hogy mi volt ez a prostitúciós jelleg, hogy mi alapján vették fel őket annak idején. Igen, mondjuk úgy, hogy én nem fedeztem fel a szakértelemnek azt a szintjét, ami megütötte volna a parlamentben szükséges mértéket. Remélem, hogy elég korrekt módon megfogalmaztam ezt, és megváltam tőlük. Egyébként egy idő után, amikor másodszor, akkor már frakció vezetőnek egy nagyon rázós vétóval végződő tisztújítás után Vona Gábor fölkért arra, hogy megijöjjek vissza frakcióvezetőnek, akkor megint nekifutottam ennek a kérdésnek, akkor azt tapasztaltam, hogy ezek közül a hölgyek közül többeket Vona Gábor elnöki stábjába helyeztek át, tehát én már effektíve nem diszponálhattam felettük, nem tudtam őket elbocsátani, bár szerintem a foglalkoztatásuk nem volt indokolt. Jó a lelkiismerete? Azért kérdezem, mert valóban egyébként azt mondta a Jobbik vezetése, hogy fel fogják jelenteni rágalmazás miatt. Tegyék meg, egészen bátran pereljenek be. Megjegyzem egyébként, hogy miután elkezdtek arról hazudozni, hogy nem kötöttek bizonyos milliós nagyságú szerződéseket, azok nyomozó újságírók utána jártak, és egymás után hozták ki ezekről a hölgyekről azokat a bizonyítékokat, amelyek azt igazolják, hogy milliós szerződéskötések történtek. Legutóbb éppen Kummer Ákos, a Jobbik ügyvédje volt az, akiről kiderült, hogy a jelenlegi időszakban is millió fölötti havi megbízása van csak a frakciótól. Gondoljon bele, a párt egyik kifizető helye több mint 1 millió forinttal díjazza havonta ebben az időszakban, amit most töltünk. Képviselő úr, köszönöm szépen a beszélgetést.